valahova a falhoz. Jó, na. Ugye. Na jó van, aludjunk. Még csinosítgatom ezt a Na lakást. aludjál már, majd csinosítgatott reggel, mert én el akarok menni vadászni. Gyilkolni akarok. Most És mi is kell a Máté, most Spearhead? francia ágyunk van. Elsötétedett, most ki tudja, hogy mi történt. Mindenki képzelje oda, mi történt. Ugye, milyen szinkronba keltünk fel. D2. Nagyon jó. Mentem No. világot látni. Hogy lehet egy breget csinálni, én Sneak. elfelejtettem. A workbenchbe lehet, és flint kell hozzá. Flint meg Flint, leather. oké, megvan. Most soroltam fel egyébként, hogy mi kell hozzá. Flint meg leather. Nem figyeltem. Hát gondoltam. Hm. Ó, itt vannak ezek a vízi szörnyek, a kedvenceim. A nekkek. Olyan tockocsokat lehet kiosztani ebbe a játékba, srácok. Nálam már 7 flint van, már mindjárt tudok csinálni egy speart. Azt mondja a Tomika, hogy majd szól. Hogy Igen, jön? de még nem tudja. De szétvertük, jó van. Azt hiszem ebben nincs láda, nincs is, jól van. Erre nagyon sok izét lát. Itt nincs fényerő egyébként, mert ez... Amúgy ez jó volt, nem? Nincs egyébként. Na mindegy. Ó, nagyon jó! Jövök a flintért. Meg mindig nagyon jó a muzsikája a játék. Még mindig, hát azóta nálam megy berakva. Nem, én is hangosítom. Még hangosabbra rakom. Leszállt a köd, na ez nem hiányzott. Nagyon jó az időjárás ebben a játékban, most már emlékszem. Ja, főleg ha kint vagyunk a tengeren és fos se látunk a köttől. Na, Tudod, néha elkezd remegni a képed, amikor csúszik a karakter. És a Black Forest szélén voltam, és elkezdett remegni, úgy összeszartam magam, hogy jön a nagy troll. kakamaka. Aha. A sekszőrös, hogy... Mekkora kokit kapott Gailin. Mi volt itt? Jó van, itt van még flint. Hát figyelj!